A modern technika egyik csodáját láthatjuk. Hihetetlenül látványos, de annyira mindennapossá vált, hogy szinte nem is foglalkozunk vele. Egy nyomtatófejet látunk erős nagyításban, ahogy épp tintát fecskendez a papírra. Ezek a festékcseppek igen aprók. Mégis egy átlagos nyomtatófej képes másodpercenként akár milliónyit is adagolni belőlük, hogy tökéletes képet nyomtathasson. De vajon hogy csinálja? A Hewlett-Packard a világ legnagyobb tintapatron előállítója. A gyár legfőbb üzeme az oregoni Portlandtől délre található. 800 munkás dolgozik itt minden nap, hogy festékpatronokkal lássa el a világ 20 millió HP nyomtatóját. Ha szétszedjük, egy nyomtatófej egész egyszerűnek tűnik. Lényegében 3 főbb alkatrészből áll. A tintatartóból, a fecskendezőkamrából és egy apró fúvókákkal ellátott fémlemezből. Ez a 3 alkatrész, ahogy azt a következő nagyított felvételen is láthatjuk, elképesztő csodákra képes. A kinyomtatott képek és szavak meg annyi aprócska pontból állnak. Négyzetcentiméterenként akár 100-at, egy képen több ezret is találhatunk. Az ilyen precíz kép előállításához a festékfejeknek nagyon pontos munkát kell végezniük. Nem csoda, hogy egy ilyen festékcsepp bőven elfér egy emberi hajszál csúcsán. A nyomtatófesték egy precízen meghatározott összetételű keverék. 80% vízből, 20% oldószerekből, festékpigmentekből és kiegészítő anyagokból áll. Az összetevők megfelelő aránya igen fontos. Ebben a laboratóriumban Melinda Pride laboráns a festék folyását ellenőrzi. Az eljárást tojássárgája tesztnek is nevezik. Egy kis adag sárga festéket cseppentenek egy tárra, majd egyetlen csepp fekete festéket ejtenek rá. A fekete foltnak még akkor is tartania kell a formáját, ha alatta az edényt hevesen mozgatják. Miután ellenőrizték a festék kötőképességét, megvizsgálják a színtartóságát is. Ehhez egy olyan gépet használnak, amelyik nem ismer kegyelmet és könyörületet. Ez a fakító. A fakító óriási erejű fluoreszkáló fénynyalábot vetít a képekre. A fényképeket néhány óra alatt 75 évnek megfelelő károsító hatás éri. Egy számítógép ekkor összeveti a színtelítettségüket egy kontrollképével, hogy meghatározza a fakulás mértékét. Ez az adag festék átment a vizsgán. A tintapatronok egyetlen mozgóalkatrésze maga a tinta, amely az ilyen apró szórófejeken repül ki. Minden egyes tintapatronon nagyjából 400 ilyen lyukacskát találunk, egy postai bélyegnek megfelelő nagyságú területen. Akár egy parányi képpuska, az egyes lyukak másodpercenként 36 000 apró tintacseppet bocsátanak ki magukból. A folyamat olyan gyors, hogy csak mikroszekundumokban mérhető. 1 mikroszekundum az életünk. Ezt a férfit Mr. Buboréknak becézik. Az a feladata, hogy apró vízcseppeket forraljon fel a festékpatronok adagoló kamrájában. Így könnyebben megfigyelheti a tintacseppek mozgását. Egy tintacsepp mindössze 2 mikroszekundum alatt készül el. Megpróbálom elmagyarázni, milyen gyorsan játszódik le ez a folyamat. Ha bekapcsolom ezt a lámpát, a fény 1 mikroszekundum alatt nagyjából 300 métert tesz meg. Tehát, ha felvillantom a lámpát, 1 milliómod másodperc múlva a fénysugár még csak 300 méterrel arrébb jár. Olyan forró, akár a nap. Másodpercenként több ezerszer felrobban, és mi mégis ott ülhetünk mellette teljes biztonságban. Műsorunkban nem sokára kiderül, milyen titokzatos folyamatok játszódnak le nyomtatóink belsejében.
elképesztő kozmikus jelenségnek lehetünk szemtanúi. A nyomtatófejben egy elektromos ellenállás hatására olyan energia szabadul fel, ami 7-szer nagyobb hőmérsékletet hoz létre, mint amit a nap felszínén mérnénk. A forróság elpárologtatja a festéket, amíg kirepül a szórófejen. De megnyugodhatunk, a festék pillanatok alatt mindössze 2 milliómod másodperc alatt lehűl. A nyomtatónk nem fog szétolvadni. Ilyen mérettartományban már a legapróbb szennyeződés is elég, hogy valóra váljon a nyomtatótervezők legrosszabb rémálma, a fúvókák eltömődése. Itt a festékcsepp leválást vizsgáló részlegnél Jeffrey Langford megmutatja, milyen apró cseppekben hagyja el a tinta a festékfejet. Valami nem stimmel. A tinta elakad. A festékszóró nem működik rendesen. Nem véletlen, hogy a tintát itt állítják elő. A termet egyszerűen tiszta szobának nevezik. Ezen a helyen nyomát sem láthatjuk a mindennapi szennyeződéseknek. Nincs por, nincs piszok. Még egy kis hajkorpa se kerülhet a földre. Ez a föld egyik legtisztább helye. Ez 10-es tisztasági fokú helyiség. Ez azt jelenti, hogy minden köblábnyi levegőben legfeljebb 10 idegen részecske lehet. A tinta mellett ugyanitt állítják elő a szórófejeket tartalmazó lapokat is. A gyártás természetesen a legfejlettebb technológiákkal folyik. De ha az ember úgy beöltözik, mint egy űrhajós, vajon hogyan tudja megismerni a kollégáit? Jeremy Donaldson elárulja a titkot. Pár évig csak úgy megy a dolog, hogy oda megyünk és megkérdezzük, ki vagy. Aztán az ember lassan az illető mozgásából, meg a tekintetéből felismeri a másikat. A műhelyben eközben véget ért a műszak. Ám a festékpatronoknak még egy akadályon át kell jutniuk. Ez már nem a fakító. Ez az ember az igazi patrongyilkos. Az a dolga, hogy a legforróbb, legpárásabb, legkegyetlenebb környezetben próbálja ki a patronokat. Ez a klímavezérelt tesztkamra. Ha valami itt képes működni, akkor máshol is működik. Mindenféle környezetet szimulálunk. Most éppen a 35 Celsius fokos, 20%-os páratartalmú Phoenix városát állítottuk elő kicsiben. És ha esetleg nem sikerült volna megfőzni a patronokat, még egy toronyból is kiejtik őket. Imádom ledobálni őket, nagyon élvezetes munka. Így hát, ha legközelebb rákattintunk a nyomtatás ikonra, egy pillanatra emlékezzünk meg arról a mérnöki teljesítményről, ami lehetővé tette a nyomtató megalkotását. Aztán ott van a rettenetes hőreakció. Valószínűleg a legtöbbünk ennél közelebb soha nem kerülhet egy kozmikus robbanáshoz, de talán nem is baj.